Minden eddiginél sikeresebbnek tűnik a találkozónk, hiszen a csütörtöki nap nagyon-nagyon jól sikerült, nagyon jó hangulatba telt el a vápnál. Több egység érkezett, és nagyon jó volt a hangulat, és profiék is gondoskodtak egy kis házi balesettől, ezt majd meg lehet tekinteni az esti videókép bemutatóban. Na, legelőször is volt a programtervet elmondaná a profi, elmondatom vele, a TAF szeretném veled elmutatni, tehát először is profi Proton Gábor kollégám. Itt jobbista a kezem, vagy nem tudom, hogy mondjam, milyen testészen összefüggesen még, mert a barátnőm már nagyon hiányolja, úgyhogy átadnám neki a szót, és ő bemutatná a rendezőgárdát. Köszönöm szépen, én is sok szeretettel üdvözlök mindenkit, és miután később sokat nem akarok dumálni, meg akarom összetenni a társaságot. Megyek így végig, hogy megtalálok mindenkit a mezőbe, így mondom, hát a Jimet talán már ismeri mindenki, hát aki nem, az most már tudja, hogy ő itt a főgépkezelő, az orrnagy. Amit elfelejtettünk a kitűzőjére kiírni, ez később jutott eszünkbe. Segédgépkezelőként a Tibor valahol itt mögöttem volt még az előbb. Ugye itt ül, itt integet. Szikó Attila, ő a főrendező, ő a rendrakó a környéken, meg a nehezebb dolgokat ő cipeli. Úgy kell mondani, hogy probléma megoldó ember. Ő a probléma megoldó ember, így van. A technikai számolda, aki tekergeti a portrétereket és megpróbál engem lehallgatni, amikor túl hangos vagyok, a sheriff itt mögöttünk. Akit úgy csak fogunk tudni kiráncigatni, illetve mellette Robi a fő képkezelő, ugyanis az összes digit fényképezőgépet ő föl tudja tölteni a gépére, és ha rendelkezik valaki CD-vel, nagyon szívesen ki is írja neki. Hol tartunk, itt hagytam ki, integessenek. Ja, hát a Jobb lassan hivatalos fotósa ott fönn a tetőcsomagtartón az állványa, akiről azt kell tudni, hogy azt hiszem tegnap este ilyen 6 giga mennyiségű képet fotózott, már jól említem? Netet már 7 év tartott tegnap este, tehát nagyjából a Winchester tele tudja rakni a fényképezőgépével. 4 kártyával dolgozik párhuzamosan, és amíg egyet fotól, amíg az 5 napot vagy megtenni a képet. Úgyhogy igen jelentős mennyiségű képet, hogy mit csinálunk vele és hova tettük, nem tudom. Illetve még annyit tennék hozzá, hogy természetesen akik mindig itt vannak és minden évben segítenek, mondanám a kisusit, nagyhusit, akik gyakorlatilag idén nem annyira rendező státusz, hogy egy kicsit ők is tudjanak pihenni, de mindenben. És akkor a főtitkárnő, aki még nem ismeri, és mögöttünk, az irodavezető, ő Szilvi, talán többen már beszéltetek vele, találkoztatok vele a kaput. És akkor aki még a háttérben nagyon fontos, ezt elmondanám, a Gábor feleség és az én párom, az Viszi és a Tünde, akiket évek óta küldik, és elég jól viselik, hát nekik is köszönjük szépen. Egyáltalán nem biztos, hogy jól viselik, jól hangzik rá, hogy kifelé jól hangzik, de az a lényeg, hogy